Na, van egy szülő, ki hajrá halik. Gyerünk, Levi, nem megy el! Gyerünk, gyerünk, ez az, harcolj! Nem jó, nem jó! Na! Helyezkedj! Gyerünk! Gyerünk, Levi! Vissza! Pörögjetek! Mozogjon odafelé! Na, szaki! Nem mennek rá. Előzzön meg! Ez az, vidd el! Csináld meg! Szedd össze! Kettőt kell rúgni, semmi gond. Ádám, labda elé megyünk. Nyugodj, hozd el! Gyerünk, Ádám! Na most ez talán jó lesz. Gól! Nagy vagy! Visszatér! Ez az! Hajrá! Hogy betette te? Visszatért. Még egyet! Gyönyörű! Gyerünk, Ádám! Nem jöhet el! Gyerünk, Levi! Ez az! Jó volt!
Jó, még sok van. Nem megy el! Nyugi! Zárjátok! Nem adja le! Szorosan az ember mellé, Ádám! Figyelj, Fogjátok! figyelj, beindul! Na! Beindul! Gyere, nem megy! Beenged! Azaz, kimegy! Kimegy! Úgy van! Gyerünk, Ádám! Azaz! Gyerünk, hagyd fel! Gyere vissza, Dávid! Figyelj! 6 perc! Nem legyen! Azaz, gyerünk! Ádám, itt tudjál! Gyorsabban! 6 perc, bazd meg, 6 perc. Még egy gól kéne, nem? Gyerünk! Gyere! Levi, gyerünk, szedd össze, 6 perc van! Gyerünk, mindent bele! Úgy van! Menjen be! Figyelj! Nem kapunk gólt! Gyerünk a védekezésre, figyeljünk! Gyerünk! Előre! Menj utána! Nyugi! Márko! Föl! Levi nem megy el! Gyere vissza, Levi! Gyerünk, Levi! Nyugi szakít! Előre! Ez az! Bravo, gyerekek! Nem merek oda nézni. Nyugi! Nem megy el! Gyerünk, Levi! Gyerünk, utolsó! Figyelj, Kalanni! Kapus! Nyugi! Gyerünk, Levi, előre! Úgy van! Azaz! Gyerünk, Áki! Gyerünk, egy sérülkező ember! Azaz, Levi! Gyerünk, Áki! Rugdál onnan, rugdál! Nem jön el! Fogd meg, Nyugi! Gyerünk!
Nem jön föl! Segít! Hey! Hát nyugtával dicsérjük a napot, de közel állunk. 2 gól fórunk van, 2 gól, hallod? 2 gól fórunk van. Barni! Hagyd! Fogd meg! Nyugi! Nyugi, fogd meg! Hoppá! Ez a Skokó szélő! Előre! Gyere, meg! Azaz, Dávid, rúgd el, így van elkerülni. Vissza, Levi! Azaz, Levi, így! Nagy szép volt, szép! Gyere vissza! Levi! Gyere vissza! Gyere, Kábi! Nem megy el! Menjél rá, gyere be, középre! Meg lesz, gyerekek. Azt a kurva életben. Figyelj, indulj el! Támadjál! Gyerünk, Levi! Vissza! Nem jön el! Fogd meg! Nyugi! 20 másodperc, Levi, előre! Előtte Ádám, helyezted neki! 4, 3, 2,